hozod? Szerintem. Húzod! Csak az alkattél hallott, csak ő viszi. Menj! Az az okos, futás! Jól van! Ne fenyeget, vigyázz! Ne húztok ebbe a szarba, vigyázz már! Nagyon király! Gyerünk, Sanzon, futás! Mondd neki, hogy balra! De nem most, hogy bevisz az árokba! Hülye vagy! Fussá! Jó, nem haverkodunk, hello! Nagyon szekesek. Mindjárt beérjük a célba! Gyerünk! Itt a volt! Húzd meg! Jó, állj! Fék! Jó, várjál, aztán meg vagyunk, jó.